már a verseny a lábakon, igen, a nagy közösségi házban. Ó, ne add ki, mert különben megbánod és berosálsz. Akkor kezdjük is, a 2, a 4. Óra indul, az idő csak pereg, de már fogod is a fejed. Az idő csak pereg és pereg, semmi baj. Ha már fel is adod, akkor így haladok előre a győzelem felé. Arcunkon a mosoly, s a végén baráti készfogás. Szia sporttárs, legyen vidám napod!